Sziasztok! A mai rész arról fog szólni, hogy mivel is telnek a napok az Evolutionben. Reggel, gyönyörködés a tájban, aztán irány a patak, ami számomra kihívásokkal teli, azért, hogy lemásszak oda, mivel tériszonyom van. De lent lenni és fürdeni a vízben, vagy csak hallgatni a hangját, csodálni a fákat, fantasztikus, ez maga az élet. Aztán jöhet egy kis mozgás, ami lehet csíkung vagy jóga, és sok finom gyümölcs. Itt a helyi narancsoknak picit zöldes, enyhén sárgás színe van. Ha az ember csak úgy megeszi, nem annyira finom, mint az otthoni bolti, nem annyira lédús és édes, de kifacsarva csodálatos. Szóval jó sok narancsot megmostam, majd kifacsartam őket. Mivel elég kemények, ezért viszonylag sokáig tartott. Ezután a narancslevet összeturmixoltam néhány banánnal, fahéjjal, gyömbérrel, lemmaggal és passion fruittal. Isteni finom turmix lett belőle. Bizonyos napokon szoktunk együtt jogázni, és ilyenkor van pár ember, akik a szomszédos Terra Fruitis közösségből is átjönnek az órára. Bogarak mindenhol. Ezek a hangyák valamiért imádják ezt a konnektort. De egyébként nem olyan vészes a rovarhelyzet, én sokkal rosszabbra számítottam. Vannak mindenféle gyönyörű színekben pompázó pillangók. Én mindig annyira örülök, amikor látok egyet. Ő például nagyon érdekes amiatt, hogy átlátszóak a szárnyai, és ilyen kis bolyhos dongószerű teste van. Ez a csókos poloska. Szerencsére ez az egyed békés volt, de egyébként ez az állat egy vérszívó. Éjszaka aktív, és az ember arcát csípi meg. Azért lehet veszélyes, mert a sebbe került ürüléke terjeszthet egyfajta parazita fertőzést. Vannak ilyen szőrös hernyók is, elsőre cukinak tűnhet, de az ember jobban teszi, ha inkább nem ér hozzájuk, mert komoly fájdalmakat vagy sérüléseket okozhatnak. Ez az állat úgy néz ki, mintha kígyó lenne, de nem az. Ő a lábatlan, vagy más néven féreggyík. A föld alatt él, és most csak azért jött elő, mert sok volt az eső, és ilyenkor kimenekülnek a föld alól, akárcsak a földi giliszták. Csak ő sokkal nagyobb és ijesztőbben néz ki. Az ahátcsigák mindenhol ott vannak, és nem csak a növények leveleit rákcsálják meg, hanem úgy tűnik, a papírt is szeretik, vagy csak nem értenek egyet azzal, ami rá van írva. Ez a csiga pár óra leforgása alatt, néha szüneteket is beiktatva, megette egy A4-es papírnak majdnem a felét. Egy éjszakai lepke, akinek a szárnyai pont úgy néznek ki, mintha egy bagoly tekintete nézne vissza ránk. Ez a gyönyörű kék pillangó egy narancsos dobozra szállt, mintha játszott volna velem. Mindig körülöttem röbdösött, aztán mikor le akartam fotózni, gyorsan elrepült, de aztán sikerült. Néha esik az eső, és olyankor leszakad az ég. Akár órákon át, vagy egy fél napig is eshet. És mindenhol ömlik a víz.
Aztán eláll az eső, és utána, mintha mi sem történt volna. Kisüt a nap, ugyanolyan erősen, ahogy előtte is. És gyönyörű szivárványok varázsolnak el minket. Hatalmas élmény az itt élő fákról gyümölcsöt szedni, és azokat fogyasztani. Vagy akár csak látni egy fürd banánt, és csak úgy leszedni róla annyit, amennyit akarok. Teljesen más az íze, az állaga, és még az illata is. Mivel itt nincs mosógép, az alábbi lehetőségek adottak. Bemegyek a városba egy mosodába, vagy átmegyek a szomszéd közösséghez használni az ő mosógépüket. Mindegyik $6 kerül. Vagy mosok kézzel, és én az utóbbit választottam. Itt csak hideg víz van, ami a patakból jön, ezért miután egy vödörbe engedtem vizet, a napon hagytam, hogy picit felmelegedhessen. Utána egyesével beszappanoztam a ruhákat, és kézzel kimostam, majd folyóvíznél kiöblítettem. Aztán kifacsartam, amennyire csak bírtam, többször is, alaposan kiráztam, és elvittem kiteregetni. A mennyei finom gyümölcsökkel egyszerűen nem lehet betelni, és persze néha nem árt napközben is egy kis lazítás. Ez a finomság a guava, más néven fagyibab. Széles körben termesztik, különösen a bennszülött amazóniaiak. Magát a növényt használják árnyékolásra, faanyagként, élelemként, gyógyszerként, és alkoholos italt is készítenek belőle. Ennek a fának a természetes élőhelye olyan nagy folyók közelében van, mint az Amazonas. Évente 2-3 hónapig képes elviselni a nagyon vizes talajt, és akár 6 hónapig az aszályos időszakokat. Egyéb csodálatos tulajdonsága, hogy képes javítani a talaj minőségét, és hüvelyes faként kompenzálni tudja a tápanyag szegény talajokat. Első ránézésre én nem gondoltam, hogy ez egy ehető valami, mivel kb. Egy fél méter hosszú, kemény rúd. A gyümölcse fehér, kicsit vattaszerű, az íze pedig olyan, mint a liliom illata, vagyis mintha édes liliomot ennénk, nagyon különleges. Volt egy nap, amikor magyar estet tartottunk, és meghívtuk a többi helyi közösség tagjait is. Néhányan el is jöttek. Adri csinált nyers almás pitét, ilyen finomat még életemben nem ettem. A tésztája leturmixolt aszalt banánból van. A töltelék alma, mazsola, banán és fahéj. Emellett készült még tofus paprikás krumpli, ami szintén nagyon finomra sikerült. Minden hamar el is fogyott. Evés után magyar népdalokat és slágereket énekeltünk, amihez csak annyit fűznék hozzá, hogy mi megtettük, amit a képességeink lehetővé tettek. Zárásként pedig csárdást táncoltunk. Az biztos, hogy ez egy nagyon érdekes és különleges este volt mindenki számára.
Amióta itt vagyok, nagyon sok új, érdekes és finomabbnál finomabb gyümölcsöt volt szerencsém megkóstolni. A csirimaja lett az egyik kedvenc gyümölcsöm. Olyasmi íze van, mintha az ember fahéjas almát enne egy icipici joghurttal. Hogy lehet valami ennyire finom? A másik nagy kedvencem a kókuszvíz. Szerintem képes lennék csak ezt inni víz helyett is. Annyira finom, és úgy érzem, mintha egy plusz löketet adna a testemnek. Emellett pedig egy igazi élmény macsétával felvágni. A lényeg az, hogy a külső kemény héjából le tudjunk vágni egy akkora darabot, hogy elérjük a puhább, világos részt, de azt ne vágjuk le. Különben elveszíthetjük az értékes kókuszvizet. Szóval a legjobb, ha a világos rész sértetlen marad, vagy csak egy kis részen nyílik meg. A belső fehér húsát meg lehet enni, kikanalazva nyersen vagy turmixba, de készíthetünk belőle szendvicskrémet, vagy felhasználhatjuk bármihez. Ennek igazán csak a képzeletünk szab határokat. Attól függően, hogy a kókusz milyen idős, más állagú és ízű lehet a húsa. A fiatalabbnak enyhe, ruganyós, néha zselészerű is lehet, és minél öregebb, annál keményebb, intenzívebb íz. Az igazán öreg kókuszok belsejéből készül a kókuszreszelék. Az új közösségi szabályok értelmében ajánlott napi pár óra önkéntes munkát végezni, és én a macsétázást választottam. Ennek következtében pedig lett is egy vízholyag a kezemen. De ejtsünk néhány szót a moszkítókról is, akik szerves részei a dzsungelnek. Olyan picik, hogy nem lehet őket észrevenni, nem látod és nem is hallod őket. Napról napra egyre több csípett meg, és úgy tűnt, hogy leginkább a lábaimat szeretik. Ahogy szaporodtak a csípések, egyre inkább eldurvult a helyzet. Éjszaka többször is felkeltem rá, hogy elviselhetetlenül fáj és viszket. Aztán a csípések gyulladt hólyagokká dagadtak. A borogatás egy kicsit enyhíti a fájdalmat ugyan, de nem oldja meg a problémát. Azonban segít a tudat, hogy sokan előttem már átestek hasonlón. Egyéntől függően néhány hét, vagy akár több hónap is lehet, amíg az ember hozzászokik ezekhez a csípésekhez, és akkor már nem okoz ilyen tüneteket. Minden esetre jó látni a rövid nadrágos félpucér embereket, akiken már nincsenek ilyen hólyagok. És tudom, hogy nekem is el fog múlni, csak türelmesnek kell lennem. De addig is inkább hosszú ujjúban és hosszú nadrágban leszek, hogy így csökkentsem a csípések számát. Szerintem mindig finomakat eszünk, általában sok gyümölcsöt és napi egyszer főtt ételt. Plusz minden nap megiszom egy kókuszlevét.